Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak. Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent. Csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok. Tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak. Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent, csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok. Tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad. Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak. Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent. Csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok. Tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész.
Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak. Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent, csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok, tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad. Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak. Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent. Csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok. Tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid üzenetet írok. Nem hosszú szöveg, csak néhány szó. Megkérdezem, hogy minden rendben van-e. A telefonom a kezemben van. Lassan gépelek. Elküldöm az üzenetet. Nem várok azonnali választ. Később majd megnézem. Jó érzés kapcsolatban lenni. Ez is része a napnak.
Kimegyek a boltba. Nem veszek sok mindent, csak a szükséges dolgokat. Kenyeret választok, tejet is teszek a kosárba. Veszek egy kis gyümölcsöt is. Lassan megyek a kasszához. Fizetek és elköszönök. Hazafelé sétálok. A táskám nem nehéz. Otthon kipakolok, és kész. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok, inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad.